Gyakorlatilag nekem úgy alakult a kis életem, hogy nincs családom, tehát közel 40 évesen egyedül élek, viszont nyilván van igényem egyfajta családban való létezésre, és talán túlzás is, vagy túlzásnak is tűnhet, de a Fáj most egy ilyen kis családnak tűnik, és mindegy ilyen kis családfő tudom igazgatni a szervezetet. Tehát olyan gyerekek és olyan önkéntesek vannak körülöttem, akik hasonló helyzetbe jöttek, és így a gyengeségeink erősítik egymást. Elsősorban olyan gyerekekkel foglalkozunk, akik először ideiglenesen kerülnek állami gondoskodásba, ők egy része benne is marad a rendszerbe 18 éves koráig, egy részük szerencsés vagy kevésbé szerencsés esetben visszakerül a szüleihez. Tehát velük foglalkozunk, illetve olyan gyerekekkel, akik akár ezeken a gyerekeken keresztül, akár máshonnan megismerték az Egyesületet, hátrányos helyzetűek, halmozottan hátrányos helyzetűek tanulási nehézséggel küzdködnek. És ha már a szociális szférába kerültél, akkor miért pont ifjúságvédelem? Két dolog, az Egyesületen kétszer kerültem kapcsolatba az elmúlt 10 évben. Az egyik, az egy nagyon informális történet, viszont a családomhoz köthető. Nekem van egy testvérem, egy húgom, aki eléggé korán férjhez ment, és két most már érettségiző nagylánya van. Viszont ő 8-10 éve tartósan pszichiátriai beteg volt, elvették tőle a gyerekeit, és ők ebben az időszakban a FAEG-ban jártak, és gyakorlatilag így közvetlenül láttam a FAEG hatását a gyerekeknek az életére. Tehát, hogy az, hogy ők folyamatosan jártak iskolában, ha nem is a legkiválóbb, de jó tanulmányi eredményeket értek el abban az időszakban, ez mind a FAEG-nak volt köszönhető. Ez az egyik dolog. A másik, hogy amikor pedig engem keresett meg egy volt barátnőm, azzal, hogy ott van a FAEG-ban, akkor igazából tényleg én voltam egy olyan állapotban, hogy szükségem volt arra, hogy valaki kibillentsen, és ez nyilvánvalóan nem a saját közegem volt, tehát ilyen értelemben jó volt egy ilyen élesebb váltás. Én addig nem foglalkoztam közvetlenül gyerekekkel. Az Egyesületben betöltött minden pozíció önkéntes alapon történik, ezért juttatás nem történik a munkaidőm mellett a munkám terhére vagy kiegészítéseképpen végzem a FAEG-ban a tevékenységemet. Nem ebből élsz? Nem ebből élek. Gyakorlatilag próbáltunk ebből élni, tehát amikor a FAEG-hoz csatlakoztam, akkor egy futótávú projekthez csatlakoztam jó magam is, önkéntesként, és be is adtuk annak a pályázatnak a folytatását, és abba be is építettünk számunkra jövedelmet. Egyrészt a pályázatot nem nyertük meg, másrészt közben a pályázati rendszerek is úgy alakultak át, hogy munkabért, vagy ahhoz hasonló jellegű jutatásokat igen nehéz pályázatba beépíteni, úgyhogy más munkakörben kellett elhelyezkednem. Tehát van egy 12 órás éjszakai szociális gondozó állásom. Ezen felül egy hajléktalan ellátórendszerben dolgozom. Akkor elég adekvát a kérdés. Miért csinálod a FAEG-ot? Hát két dolog miatt csinálom a FAEG-ot. Az egyrészt, amikor csatlakoztam az Egyesülethez, az életem egy egészen, mert egy ideje húzódott, de kifejezetten nehéz időszaka volt, és szükségem volt egy ösztönző társaságra, hogy kicsit így kimozdítsanak. Viszont sokkal többet kaptam, mint amit adtam, tehát az már nagyon gyorsan kiderült, és jól érzem magam. Tehát hosszú idő után először úgy érzem, hogy az, amit csinálok, ha nehezen is tudom megfogalmazni, az tiszta lelkiismerettel és jó. És a gyerekeknek a visszajelzése is azok, hogy hasznos a jelenlétem. Tehát lehet, hogy nem vagyok pénzügyileg megfizetve, de lehet, hogy ez engem most kifejezetten nem is érdekel. Az, hogy ide az Aranykapu projektbe eljöttél, és ebben részt vesz, ebben van valami speciális motiváció? Nekem személy szerint az a motiváció, hogy megismerjem ezeket az iskolákat, megismerjem az itt dolgozó tanárokat, igazgatókat, nem is elhitessem, hanem megmutassam, hogy mivel foglalkozik a FAEG, hiszen az, hogy ők mit hisznek, azt majd ők eldöntik saját maguktól. Viszont ebben egy olyan alapot tudjak teremteni, hogy szeptemberben ide jöjjön az Egyesületem, és itt tudjunk célcsoportra, személyre szabottan programokat megvalósítani, akár forrás nélkül is.